Hello, legutóbb említettem neked a polárszűrőt, most csak a mobiltelefonommal videózok, úgy mutatom meg, hogy mire jó igazából, így is fog látszani. Most a szobámban ablakon át beszűrődő fény látszik a üvegasztalon, és már előre bekészítettem a polárszűrő, a kamera elé van téve, szóval olyan állapotban van állítva, hogy igazából nem befolyásolja a felvételt, de most elfordítom, és az asztalon visszaverődő fény lesz itt a lényeg, mert ha például egy tükröződő felületet szeretnék lefotózni, ez elég zavaró. Most elfordítom a polárszűrőt a kamera előtt, vagy a fényképező előtt, a mobil előtt, és nézd meg milyen lett. A fény nem változott semmit, ami bejön az ablakon, de gyönyörűen látszik az üvegasztalon át a szőnyeg. Most visszafordítom a szűrőt, és közben úgy veszem, hogy az ablak is látszódjon. Fordítom a szűrőt a kamera előtt, és így már nagyon meredek szögbe becsillan egy kicsit az objektív is, de látható a különbség. Ez ugyanígy működik vízfelületnél, tükörnél, ablaknál. Elég látványos a különbség, ha például fotót csinálok, hogy ez látszik a képen, vagy ez látszik a képen. Ennyi volt, hello!